Diktásó, hogy csinál a T-rex? Oké. Kérem, nyilatkozzon Ennyi buzit egy helyen, az bazd meg, nem hiszem életről. el. Hát most már tényleg ennyi buzit. Itt van, kamera mögött is egy olyan buzi. Nyilatkozzon kérem az életéről, hogy élik ként az életét. Szarul, de büszke. És még más valamit, uram? Valahogy, Nem valakiben. videózom, mert megteszem az anyját is. De, uram, videóban ne beszéljen, csúnyán legyen Ki a kedves. rákot érdeked? De, uram, figyeljen csak, legyen szíves kedvesen. Na, Ne beszéljen sokat csúnyán. Na, fogja vissza magát, mert gyorsan kap egy pofont. Milyen orvoshoz ment a felesége? Az anyjához. Az ortopédiára ment? Talán. Mondom az anyjához, nem érti meg, bazd meg. Miért dolga van ott? Vagy ki van ott? Nem érti, bazd meg. Maga miről beszél most? Akkor fogja be a pofáját. Na, hagyjon békén. Van egy iPhone-om eladó, nem érdekel? Nem érdekel az a szaros iPhone-ja. Dilié volt. Nem érdekel. Magától adta oda. Be van csicskáztatva. Nem is így van. De te be vagy. Te be vagy csicskáztatva. Álmodozzál. Uram, kérem szépen magát. Nyomassa már föl vagy avasson már föl minket az életéről. Hát nem mondok semmit magának, úgyhogy szopja ki a fal. De legyen kedves, uram, legyen olyan kedves és mondja el. Még egyszer nem szólok. Legyen olyan kedves és mondja el, kérem. Hozzábaszok valamit. Kérem, uram. Nyilatkozzon. Mondom, hozzábaszok valamit. Kérem, nyilatkozzon. Mondom, még egyszer nem szólok. Fiam, nyilatkozzál most. Nem szólok még egyszer. Én se szólok még egyszer, na. Mondod, beverek szemed, vere meg. Még egy beszólás. Még egy ilyen fejed ilyen. A nyakad nem lesz, ha én csak szólok. Na. Kisfiam, szépen dumáljál velem. Mert én nyakon... Milyen kisfiam, te? Tesó, mondd már el, hogy csinál a T-rex. Jó kérdés. Ez valami beteg T-rex lehetett. Nem, ez meg fog dögleni mindjárt. Hogy hívják önt? Jó, és anyádat. Úgy hívnak. Ez jó dolog. Nem, téged hívnak úgy. De mindjárt be is verek egyet.